mindent megbocsájtunk. Azt hiszed, hogy megtagadjuk minden álmunk. Minden álmunk. Világot közt lehet lenni, tudom szép volna kedvesen. Világ sincsen, esen vagy már, miért hagyjuk, hogy így legyen. Világok közt lehet lenni, tudom szép volna kedvesen. Világ sincsen, esen vagy már, nem akárok ma senki sem. Ennek itt azt bárki mondja, hogy ez jó így. Ennek itt, hogy minden rendben van szép. Ennek itt, hogy megváltoztunk megint szóra. Ennek itt, hogy nyílik még a sárga rózsa. Sárga rózsa. Világok közt ne lehet lenni, tudom szép volna kedvesen. Világ sincsen, kesen vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen. Világok közt veled lenni, tudom szép volna kedvesen. Világ sincsen, kesen vagy már, nem ad választ. Tudom szép volna kedvesen, világ sincsen, esen vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen. Világok közt lehet lenni, tudom szép volna kedvesen, világ sincsen, esen vagy már, nem akárok ma senki sem. Nagyon szépen köszönöm, sok szeretettel üdvözlök mindenkit, jó estét kívánok, szevasztok! Ha netalántán úgy tűnt volna az önök számára, hogy ajtóstól rottok a házba ezzel a dallal, az nem egészen véletlenül volt, és hogy ráadásul egy aktivitást is kértem önöktől, ugyanis csak is azért lehetett ez, mert Bródi János szövegei, Bródi János dalai több évtized múltán is pontosan ugyanarról szólnak, amiről kell. Ha koncert végén vagyunk, akkor a tanulságról, és így a koncert elején viszont felhívjuk a figyelmet, szeretnénk hívni a figyelmet valami fontos dologra. És hogy mi ez a fontos dolog, az nagyon remélem, hogy a koncert végéig ki fog derülni.